megmondom őszintén, hogy engem is nagyon-nagyon meglepett ez az egész történet, amikor a Németh Feri, aki a főszervezője ennek az egésznek, itt január második felében naponta hívott föl, hogy akkor már 100, 110, 120, 200, 240 ember jön, akkor mi is meglepődtünk ezen. Hát ez persze hatalmas öröm. Hatalmas öröm azért is, mert ugye 3 évig nem volt most semmi a Covid miatt, most tudjuk újra megtartani. Akik eddig eljöttek ezekre a rendezvényekre, azok szerencsére most is itt vannak, és nagyon-nagyon sok új szülő jött hozzá, aki úgy gondolta, hogy fontos neki ez az esemény. Ennek persze megadja az alapját az is, hogy több mint 250 gyerek van, aki nálunk focizik, napról napra jár edzésre, hétről hétre mérkőzésekre. Tehát azt gondolom, hogy ezzel egy olyan közösséget tudunk teremteni Nagykanizsán, amekkora nincs még egy. A jelenlévő létszám, a jelentkezések gyakorlatilag tükrözik azt az összefogást, ami a klub mögött áll? Az elmúlt évben azért jelentős változtatásokat csináltunk a klub életében, kibővítettük az elnökséget, sokkal aktívabban bevontuk azokat a szülőket, akik most aktívak, már most járnak a gyerekeik hozzánk, a szülői munkaközösséggel sokkal gyakoribb kapcsolatban érezni azokat a rezdüléseket, azokat az igényeket, amik fölmerülnek, akár a gyerekek, akár a szülők részéről. Így azt gondolom, hogy igen, tehát maximálisan próbáljuk kiszolgálni a gyerekek, a szülőknek az igényeit, és természetesen szem előtt tartva, hogy ez mégiscsak arról szól, hogy a gyerekek sportoljanak, mozogjanak, és közösségben legyenek, jól érezzék magukat, és élményt szerezzenek, illetve barátokat szerezzenek a felnőtt korukra. Nyilván szükség van egy-egy ilyen hasonló összejövetelre, amikor kötetlenebb formában, tehát nem edzésen, nem edzés előtt, után, bármikor találkoznak az emberek, nyilván egy-egy ilyen összejövetelnek nagyon nagy szerepe van. Minden közösségben fontosak az események, fontosak a szimbólumok, de azt gondolom, hogy ezért lehetünk büszkék rá, hogy olyan közösség van, amelyik ezt fontosnak tartotta, rászánja az idejét, a pénzét, a lehetőségeit, és képviselteti magát itt. Esetleg, hogyha megkérdezzük, hogy azért előtérbe kerülnek ilyenkor a beszélgetések alkalmával, az eredmények, szakmáznak ilyenkor a résztvevők, vagy abszolút a kikapcsolódásé a főszerep? Hát ilyenkor mindig világmegváltó gondolatok születnek, természetesen a hazai események, de hát itt ugye egy dolog azért összeköti ezt a társaságot, az pedig az, hogy szeretjük a focit minden formájában, akár Nagykanizsán, akár Magyarországon, akár itt Zala megyében, akár a világ bármely pontjáról van szó, úgyhogy ilyenkor a sztorizgatások, az élmények, a beszélés, a hősködés, az mindig előjön.